Sziasztok, pár perc alatt a világ körül. Írországnak majdhogy nem a mértani középpontján vagyunk, a kelet-nyugati kereskedelmi útvonal és a Shannon folyó kereszteződésénél. És eljöttünk erre a, hát úgy mondják, szakrális hely, amelynek még magyar vonatkozása is van, és nem kevés. Eszünkbe jutott Asterix a Gaul a rajzfilmből, és Asterix, aki megkoronázta Szent István királyunkat, és utána járunk annak, hogy rokonaink-e a kelták. Ha nem is rokonaink, de erősen közünk lehet hozzájuk, ugyanis amit itt érdekességként tapasztaltunk meg Írországban, hogy az írek azt mondják, hogy ők nyugat-magyarok. A nyugati magyarok. Igen, és hogyha végig gondoljuk a történelmet, hogy a kelták milyen útvonalat jártak be, és hogy kerültek ide Írországba, akkor Magyarországon egy csomó városba, Győr, Szekszárd, Budapest, tetten érhetjük a kelták nyomait a mai napig. Egy kicsit csalódtunk ebben a helyben, vagy inkább ebben a keresztben, de hát... Figyeljetek, megkopogtatom. Mi nem hallatszik? Itt jó. Halljátok? Mint ez kiderült, itt a fék. Várjál, mert beenged valaki. Tehát, mint kiderült, ez egy hamisítvány. Az eredeti egy német múzeumban van. Ugyanúgy jártunk vele, mint az Istár kapuval. Azt is elhurcolták Berlinbe. És csináltak helyette Irakban egy fék Istár kaput. Fék kaput. Megjegyzem, itt a kereszt mellett található egy templom, és a templomnak a bejárata, bárhonnan is nézzük, tehát van egy másik is, ez olyan, mint a jáki templom bejárata. Visszakérdeztem az idegenvezetőtől, és végül is kiderült, hogy németországi múzeumban nem az eredetije van, hanem van egy másolat, és az eredeti pedig itt van, ezen az épületen belül, csak mivel indult a túra az idegenvezetéssel, ezért mi először kint kezdtük, majd aztán jöttünk ide. Tehát ez itt az eredeti kereszt, amit itt láthattok. Máté, a kereszt mikor évjárat? Ezt a keresztet 904-ben készítették, 4 méter magas homokkőből, és azóta is itt áll, mondjuk a múzeumban könnyebb megőrizni, mint kint. Az égtájak szerint lett egyébként elhelyezve, nyugaton látom, itt látom, tehát nyugattal szemben áll a keresztnek a fő oldala, és hát értelmeszerűen észak, kelet és dél, amit most így nem fogok nektek körülmutatni. A másik kereszt viszont több mint 1000 éves, pontosan nem tudják megmondani, hogy mennyi, de hát akit is most kérdeztünk, azt mondta, hogy minimum 1000 éves. És ennek is csak a replikája van kint. Ennek a szakrális helynek egyébként ez a két kereszt a legfontosabb értéke. A kereskedelmi útvonal és a hajózási útvonal találkozásához raktak egy tornyot is, aminek a teteje 12 év után ledőlt, és onnan kezdve világító toronyként használták, tehát tüzet raktak a tetejébe a toronynak, és azzal mutatták a kereskedőknek az irányt éjszaka, hogy merre kell menni. Az előbb megmutatott torony ugyanígy nézett ki, tehát ilyen volt a teteje, ami ledőlt, amit később világító toronyként használtak. Egy kevés száraz adat arról, hogy az első században jött ide egy szerzetes, és építette föl ezt a kápolnát, tehát azóta van itt ez a, hát most már inkább félig meddig romnak mondhatjuk. Ez itt a kápolnának a belseje, régi sírokkal, nagyjából 600 sír van egyébként itt ezen a környéken, és egy jó része, tehát így néz ki, tehát föld alá van temetve, persze mindenki föld alá van temetve, csak maga a sírkő, amiben beleírják a nevét, az évszámokat, azok laposan be vannak ágyazva a föld szinttel egyenlő. Tehát nem áll ki belőle semmi. A többi a kelta keresztek, amelyek hasonlítanak a napkeresztre. Tehát olyan fejfák, vagy olyan kopjafák, nem is tudom, jól mondom egyáltalán, fejfa, kopjafa, fejfa. Egyezünk egy fejfába.
utána jártunk az ír legendának, miszerint magyar vonatkozása is van a helynek, és kiderítettük, hogy az ősi kelta hagyományok és kultúrák mennyire sokban hasonlítanak a magyar kultúrára. Például a kelta írás, az ősi rovás írás, valamint a népzenében, a néptáncban is nagyon sok hasonlóság fedezhető fel, és egyébként a kelta istenről, aminek most elfelejtettem a nevét, de lényeg az, hogy a Dunát róla nevezték el. A kelta kultúrának vagy vallásnak az anyaistene Danun, róla nevezték el a Dunát, másik pedig Pannon, amiben nem nehéz felfedezni Pannonia szavát, szavunkat. És egyébként, ami még nagyon érdekes, hogy a keltákat a rómaiak nagyon csúnyán kiüldözték Európa szívéből, és elmenekültek szegények, és most itt élnek Írország, Skócia és a környező szigetek. Roppant kellemetlen, a világ ötödik leggazdagabb országában. Megmutatjuk a Szent Grált, aminek köze van a magyar Szent Koronához. Megjegyzem, ezt az egész sztorit nem mi találjuk ki, hanem... Nagy, nem volt egyszerű lejönni. Szóval nem mi találjuk ki, hanem ezeket itt halljuk, illetve ezek le vannak írva. Nem csak a Mátipédiában. Hát itt a Szent Grál. Meg az is nagyon érdekes, hogy Artúr király halálát megfestette egy festő, egy angol festő, és hogy ezen a festményen megtaláltuk a Szent Koronát, ami érdekes motivuma a képnek, mert hogy miért nem a Szent Grál került oda. Tehát azt feltételezik kutatók, hogy a Szent Grál és a Szent Korona az ugyanaz lehetett. Nem sorolom fel az egyháznak és vallásoknak az összes főszereplőjét, de azt mindenhol tetten érjük, hogy a kereszténység uralja a világ vallásait, és mindenhol a kereszténység volt az, aki kicsit ilyen elnyomóként, de uralma alá hajtotta a múltat. Mondjuk úgy, hogy több millió embert kivégzett a kereszténység nevében, Isten nevében az egyház. Tudom, nem fognak neki örülni, de hát ez az igazság. Hát nem mi találjuk, ezt meg kell nézni, utána kell járni. Ezen a szakrális helyen nagyon sok a kelta kereszt. Ugyanúgy, ahogy a magyar Szent Koronán is van egy kereszt, ami valamikor nem úgy állt. Mert hogy azon a bizonyos festményen, amit már említettünk, azon az a kereszt az teljesen egyenes. Csak ugye jobbra-balra hurcibálták, és a hagyományok szerint a megpróbáltatások során ferdült el a kereszt. De azon a képen a kereszt mellett megtalálható még Krisztus is, és a jobb és bal oldalon a nap és a hold motívumai, ami egyértelműen a Szent Koronának a jellegzetességeit adja. Hát igen, a festményen a részleteiben teljesen megegyezik minden a Szent Koronával, kivéve a ferde kereszt helyett egyenesen álló kereszt. Egyébként megtaláljátok, Artúr király elszúnyadása, ez a képnek a címe. Mert hogy ugye azt már mondtad, hogy ott egy Szent Grálnak kellett volna lennie? Igen, ezt már megbeszéltük, hogy a Szent Grál helyett Szent Korona került oda, és ennek az volt a magyarázata, hogy aki festette azt a képet, ő azt mondta, hogy álmában ő a Szent Koronát, vagy hát ezt a motivumot látta, és ezért festette oda a Szent Koronát. Ami tökéletesen megegyezik a magyar Szent Koronával. És amit még tudunk, hogy egyébként a kelták egyességre léptek a hunokkal, csak aztán el lettek kergetve. A ki által? A rómaiak által. Na hát ezt már mondtad, de olyan öreg vagyok, hogy már elfelejtem, hogy mit mondtunk. A rómaiak leigázták egész Európát. Is. Is. Aztán a törökök, az ottomán birodalom, aztán a németek mindenfelé. Hát voltak ilyen igázós kitalációk. Jaj, azt még el kell mondanom, most jutott eszembe, hogy én, mint táncos, azért hadd legyek büszke arra, hogy a kelta kultúrában a csárdás, tudjátok, egyet jobbra, egyet balra. Ez. Vagy kettőt jobbra, kettőt balra. Az is pont ugyanaz. Sőt, ha így kacskaringóba csináljuk, akkor az a részekcsárdás, de hogy megegyezik a magyar néptáncban felelhető páros tánc, illetve csárdás motivumaival. Na hát, csak ezzel... összeszedjük a végére, amit persze tudunk erről a helyről. Na menjünk. Minden esetre érdekes volt számunkra ez a hely. Minden, amit itt megtudtunk, idegenvezetőtől. Mártipédiából, illetve, de legfőképpen a Wikipédiából. Illetve egyéb feliratokból, amit itt találni lehet.
Nem, egyébként nagyon érdekes, hogy nagyon sok magyar nyelvű cikket találtam erről a kultúráról, meg erről a helyről, és mindenki azt taglalja, minden kutató, hogy a kelták és a hunok, vagy a kelták és a magyarok, vagy mi és ők egy nép voltunk, egy helyről jöttünk. Aztán valaki ott maradt a Kárpát-medencébe, valaki meg eljött onnan. Hú, az nagyon teátrális volt. Főleg az operatőr beállása, az kifejezetten jó, csak éppen nem onnan süt a nap, és világít meg engem a kereszten. Nem süt a nap. A kereszt mögött. Nem süt a nap. Nem, sajnos. Fúj a szél, kicsit fázunk, de azért jól érezzük magunkat. Te. Én. Te nem? Én jól érzem magam, de te fázol. Na jó, ne bonyolítsuk. Köszönjünk el. Sziasztok, puszi pacsi.